Sziasztok! Idén mi is átálltunk most már teljesen az ásásmentes kertészkedésre. Hát bevallom, évekig ment a kísérletezés, hogy mély mulcs vagy komposztágyásos technológia. Csináltam több ilyen próba ágyást, és akkor végül is a komposzt ágyásos technológia mellett döntöttünk, hogy a Őri Barnabásnak a 3 órás kert módszerét alkalmazzuk, és hát igen, magáért beszél. Nem, szerintem nézzük csak meg, itt a paradicsomok gyönyörűen nőnek benne, uborka is imádja, vannak mindenféle tökök, aztán ugye a mángold, cékla, egyébként ilyen szép a bársonyvirág is itt a szélén, hagymafélék, levelesek, aztán itt a mindenféle paprika, még ilyen picik, mert ugye mi palántáztuk, olyan lassabban indultak meg, de egyébként összeszedték magukat, és nagyon szeretik, látszik ezt a talajt. Itt már kiszedtük a borsót, amióta kertészkedem, most idén a legjobb, most volt a borsónk ebbe a komposztba. Meg egy kis cukkini van ott a végén, itt is hagyma, répafélék, tehát igazából csak azt akarom elmondani, hogy gyönyörű szép minden most a kertben, sokkal erősebb, mint amikor rotáltunk, meg trágyáztunk, tehát az is működik, de az a tapasztalatom, hogy egyrészt a növények sokkal jobban érzik most magukat, és hát én is, mert kevesebb a munkám, és jelentősen kevesebb, tehát van gaz, de minimális, mondjuk annak, amit gazoltunk itt az elmúlt években, ahhoz képest egy ilyen 10%-ára lement. Tehát persze le kell hajolni egy-egy gazt kihúzni, de egy minimális. A vízmegtartó készsége hát talán egy picit gyengébb, mint ugye, hogyha sima föld van. Meg most nem nagyon volt még kedvem mulcsozni, de ha mulcsozza az ember, akkor én ott se gondolom, hogy nagy különbség lenne. Illetve milyen csöpögtető öntözést használunk, ami egyszerűvé teszi, hogy 2-3 naponta, sőt most 4 nap volt, hogy locsoltam, tehát 4 naponként és 30 plusz fokba, és teljesen jól működött az is. No, tehát hogyha valaki még gondolkozna, hogy áttérjen erre a nódig, vagy ásásmentes, vagy komposztágyásos technológiára, akkor ne gondolkozzon. Az elején bele kell rakni az időt és az energiát, amíg az ember kialakítja ugye itt a mulcsozást középen, az utakat, kiméregeti, hát meg a komposztot először lehet, hogy meg kell venni, ha nagyobb területen akarod használni, de aztán a sajáttal lehet pótolgatni. Tehát, hogy nem éri meg gondolkozni, hanem el kell kezdeni csinálni, mert hát sokkal kevesebb vele a feladat, és mondom, látszik is, hogy egyébként hozamszinten is jobban járunk. A másik, hogy ugye nincs ásás, nincsen trágyázgatás, úgyhogy nekem nagyon bejött.